Ez itt Da Nang, Vietnám egyik legkedveltebb helye. Minden megvan itt, ami kell, ráadásul 3 órás távolságon belül. A monumentális Lady Buddha, a lampionos Hoi An, és még sorolhatnám. Ráadásul elképesztően olcsó. Lehet, hogy olcsóbb 2 hétre, mint a Balaton. Hát nekünk az volt. Most megmutatjuk, milyen ez a hely, mi mindent lehet itt csinálni, és pontosan mennyibe kerül egyetlen nap. Ha pihenni és látni akarsz, könnyen lehet, hogy eddig teljesen rossz helyen költötted el a pénzed. Sziasztok! Sziasztok, xin ciao! Itt vanunk Da Nang városa közelében, és egy szuper helyünk van, 5 csillagos hotelbe jöttünk, mert nagyon-nagyon jó áron volt, úgyhogy gondoltuk, hogy akkor itt vagyunk, megmutatjuk nektek majd ezt is a videókban, hogy milyen a reggeli, milyen az ellátás, stb. De most viszont elindulunk felkapni a robogónkat. Meg is érkeztünk a helyszínre, valamilyen eldugott kis scooter rentál helyez. Készen vagyunk, úgyhogy megyünk. Na és hogy miért szeretik ezt a régiót az emberek annyira? Hát azért, mert itt minden nagyon közel van, gyönyörű a természet. Itt látsz egyszerre szép tengerparti utakat, akkor ilyen szép városokat, éjszakai piacot, azt a tipikus helyit, illetve van itt a közelben egy olyan város, ami a lampionjairól híres, de és mi ezeket fogjuk megnézni az elkövetkezendő napokban, és szerintem így robogóval sokkal kellemesebb lesz majd az utazás, mint most autóval menni ezeken a szép utakon, és egy kicsit felvenni azt a helyi stílust. Külön a hotel mellett van egy robogóparkoló. Ide be fogjuk tenni a hátizsákunkat, most már rajtunk van az esőkabát, pont így, hogy így elállt az eső. Most épp időbe vesszük fel az esőkabátot. Sisakunk is van a biztonság kedvéért, meg hát annak ellenére, hogy picit melegebb van, hosszú gatyát vettünk fel, hogy nyilván, hogyha elesel, nem véd meg, de azért jobb, mint a rövid nadrág. Úgyhogy indulunk. Na, sikerült. Marble Mountain, az lesz az első megállónk. Szakszerűen becsomagolom a telefont, ahogy kell, hogy lehessen látni. Még az a szerencse, hogy ilyen reptéri kis zacskónk van, és akkor ebbe bele tudjuk tenni, hogy ne ázzon el. Nagyon szép a tengerpart ezen a részen. Mondom, ez egy olyan út, ahol nagyon kevesen vannak. Tehát nincs olyan sok üzlet, meg mit tudom én, nagyon nyugodt ez a hely. Szabadok vagyunk, mint a madár. Letértünk a főútról, megyünk már a hegy felé, úttalan utakon, kis sikátorokon át. Erre kell felfele menni vajon, vagy egyenesen? Balra írja. Itt vannak a frissen mosott ruhák. Ott mennek fel. Itt vagyunk. Na, megjöttünk. Ez Da Nangnak a legérdekesebb helye, mert templomok vannak és szentélyek ennek a barlangnak a belsejében. Úgyhogy ezt fogjuk most megnézni. 5 különálló márvány és mészkődomb. 20 000 dongba kerül per fő a belépő. Szóval azt akartam mondani, hogy a vietnámi háború alatt ezekben a barlangokban ilyen kórházak, meg rejtekhelyek is működtek, meg fegyverraktárnak is használták. Azt gondoltam, hogy rejtőzködtek, és itt éltek az emberek, abban majdnem biztos voltam. De az, hogy kórház is működött arra, azt nem tudtam. Thank you! Bejöttünk ide az első barlangba. Nagyon kellemes itt a hőmérséklet. Gyönyörű, szép. És itt a barlang falán vannak különböző faragványok. És itt azt nézem, hogy itt valahova vezet a lépcső. Még mindjárt megnézem azt a képet, amit lefotóztam, hogy ez hova vezet, mert hogyha nem kell liftezni, sorba állnunk, nekem úgyis megfelel. A sok füstölőtől itt roppant füstszag van, de nem az a kellemetlen, hanem az a kellemes. Itt is lehet látni, hogy le vannak égve a füstölők. És akkor most érünk oda a barlangnak a végéhez.
Fantasztikus. Az ember kintről az utcáról nem is gondolná, hogy milyen szépségeket rejt egy-egy barlang. We chase the wind, we fight the climb, the steep and lonely stretch of time. The ancient Buddha shuts his eyes as daylight fades and beauty dies. We hold our breath, we seek the glow before we vanish down below. Oh, let it go, the heavy clay. The river takes the world away. Ilyen sánta lépcső, egyesével kell lépegetni. Lehet szerencsénk lesz, és fel tudunk itt menni. Közben mutatom, hogy itt ilyen a látvány lenn. Na, bevállaljuk, hogy itt fölmászunk? Ott megy kívül az út, amin keresztül jöttünk. Gyönyörű szép, viszont innen lehet látni, hogy tényleg felhős az idő. Még fül lett. Daylight fades and beauty dies. We hold our breath, we seek the glow. Na, megyünk akkor lefele. Metszikén, fogd azt a fényképezőgépet, majd én felveszem az utat, ha tudom. Jó, de el ne csúsz. Hát igen, én hajlamos vagyok ilyen helyeken csúszkálni, meg bukfencezni. El ne törjön a kamera, megfogja. Nem kell, menjél szépen. Vannak olyan lépcsőfokok, amik tökre csúsznak. Jövök már! Ne izgulj! Belekapaszkodok ebbe az asztalba, aztán el ne dőljön nekem. Jövök már! És akkor mi meg ide beparkoltunk ebbe a kis utcába, szépen nyugiba. Itt áll a mi kis robogónk, hisz 150-es Honda. Megy mind a fene. Úgy mentünk vele ketten 90-et, mint a szél. Heavy clay. The river takes the world away. The storm will stay, the wind will blow. Itt a parton megyünk végig a Lady Buddhához, és olyan különleges helyre megyünk még, ahol vannak ezek a majmok, amik a világ egyik legszebb majmai. Nagyon kíváncsi vagyok rájuk, hogy néznek ki ezek a majmok. Szóval emellett a partszakasz mellett jöttünk végig, és már hamarosan beérkezünk a Buddha nénihez. Nézzétek meg, hogy rengeteg ilyen kerek csónak van itt, vagy hát csónakszerű valami. Ez még a francia gyarmati időszakból való ötlet, mert abban az időben a franciák megadóztatták a csónakokat, és ezért a vietnámiak kitalálták, hogy akkor csinálnak egy ilyen kerek kosarat, mert ez nem számít csónaknak. Elkészítették, összefonták ezt a kosarat, és akkor ezzel mentek halászni, így nem kellett rá nekik adót fizetni. Szerintem ez egy nagyon-nagyon okos kis trükk. És amúgy van itt olyan rész is, nem olyan messze, ahol ezeket ki lehet próbálni, de ez inkább ilyen turista attrakció, hogy elvisznek téged egy körre, és akkor megmutatják, hogy működik. Állítólag annyira stabil a vízen, hogy amikor így elkezdik körbe-körbe forgatni, akkor nem borulsz fel vele, mint akár egy hagyományos csónakkal. Szóval mondhatni, hogy nagyon-nagyon praktikus és könnyű vele manőverezni is. Ezen a részen pedig rengeteg halászhajó van itt, ha megnézitek, és nagyon-nagyon erős halszag. Jön ki éppen a bácsi ezzel a csónakkal. Erősen hullámzott az előbb a víz, és egy kicsit így meglökte, ilyen instabilnak látszott, azonban nem borul fel. Pedig az ember tényleg azt gondolná, hogy ilyen kis kosárral simán felbukfencezel. Mindegyikre amúgy megvan, hogy mindegyikre rá van írva az embernek a neve, a tulajdonosnak a neve. Mint a bármelyik csónakra. Igen, valamelyik le van kötve. És tudod, hogy mit könnyen vettem még megtalálod. észre? Gyere, nézd csak meg! Hogy ahogy láttuk, ahogy így jött be az ember, így az oldalára van neki, az egyik részére így erősítve ez a kis evező, és ahogy jöttek így kifele a part felé, addig elől volt neki ez az evező, és úgy evezett, aztán
megfordult, és a hullám segítségével kijöttek a partra. Ez is érdekes, hogy nem két evezővel közlekednek vele, hanem csak egyel. Motorra fel lehet menni. Go to pagoda, azt mondja. A szobor maga 67 méter magas, akkora körülbelül, mint egy 20 emeletes ház. Vietnám egyik legnagyobb buddha szobra. Nagyon-nagyon jól lehet látni, hogyha valaki érkezik a tenger felől. Guanyin, a könyörület istennője a buddhizmusban. Ő az, aki megvédi a halászokat, békét hoz, és vigyáz a tengerre. Van egy legenda, ami szerint a helyiek régen gyakran találtak buddha szobrokat a parton, amiket a tenger sodort ki, és ezért építették ide a pagodát, hogy védelmezze Danangot és a halászokat. A szobornak a belsejébe be is lehet menni. Van egy oltár, kis buddha szobrok, és egy meditációs tér. Mind a két oldalon oroszlánok védelmezik ezt a lépcsősort, és akkor megyünk most felfele, és megnézzük ezt a Lady Buddhát. Last night while I was asleep, I learned to explore in my dreams. And when I opened up my eyes, I saw the world and realized. Milyen szép ez a kis előkert, mi? Fú, nagyon szép. Ez gyönyörű. Ezeket a fákat is olyan jól megcsinálták, ezek nem bonszályok? Ilyen nagyok, vagy? Hát nem hiszem, csak úgy vannak vágva, illetve növesztve, de gyönyörű itt fönt. És nyugalom van. Ez pedig Tényleg egy nagyon ilyen szép. buddhista templom itt, de a pagoda az nem erre van. Nem, az jobbra van. Ide csak a templomba tudsz bejönni, imádkozni. De majd megyünk és megnézzük mindjárt a pagodát. És egyébként van itt jobbra is egy templom, előttünk is egy templom, és balra is egy templom. Többször voltunk Tájföldön is ilyen buddhista templomoknál, ott is voltak pagodák, meg mi egymások. Ugye ezek azért vannak, mert hogy amikor Buddha meghalt, többféle buddhista irányzat van, ezt már mondtuk a tájföldi videónkban mondtuk, többféle van. Itt is egy másik ága van a buddhizmusnak, Indiában is, Japánban is nyilván, és ezek a pagodák arra szolgálnak, mert hogy amikor meghalt Buddha, akkor a csontjait erekjeként szétosztották több helyre, több országba, több helyszínre, és igazából a pagodákba tárolják ezeket a szent erekjéket. Van, el lehet menni minden ilyen helyen, ahol templom van, illetve Buddha szobor, mosdóba, lehetőséged van enni, inni valamit. Szóval ezek ilyen egybefüggő komplexumok. És én szerintem ez az útvonal vezet a pagodához ki, amit ugyancsak messziről lehetett látni, hiszen többszintes, és hogyha itt most megnézitek, akkor már lehet látni a tetejét. Érdekes zöld színe van neki. Hogyha valaki nem olyan bevállalós, mint mi, és autóval szeretne, vagy grabbel ide följönni, akkor megteheti azt is. Van itt egy csomó kocsi, felhozathatja magát. Attól függően, hogy honnan jön, nyilván annyi pénzért. De a legjobb használni itt ezt a Grabet. Nem úgy, hogy valaki leszólít, és akkor úgy maximum, ha leszólítanak, akkor jobb árat kérsz, mint amit látsz a Grab applikációban. De ez tök jól működik. Ja, vagy ugyanazt. Meg is érkeztünk ide, hogy 2004-ben épült ez a pagoda. Tényleg? Nem olyan öreg, pedig úgy látszik egy kicsit, mint ha idősebb lenne. Igen. Na mindjárt akkor ide. És akkor vannak jövünk itt elé. az udvarában ilyen megvilágosult tanítvány szobrok. Az Arhat szobrok, amikről már meséltünk. Hol meséltünk az Arhat szobrokról? Kínában. Kínában sok mindenről meséltünk már, de azért mondjuk el többször, mert van olyan, aki mondjuk azt a videót nem látta, vagy van olyan, aki még ezt a videót nem látta, és hogy tudjátok, hogy miről van szó. És ez is csodálatosan néz ki. Annyira jó, hogy ilyen más kultúrákkal meg tudunk ismerkedni, és ilyen szép helyekre is eljutunk. Lóg az eső lába ott a messzi távolban, de minket ez nem fog visszatartani, mert szeretnénk, hogyha minél több dolgot tudnánk felfedezni, illetve nektek is megmutatni. Hát igen, ezért is megér ide feljönni, mert a látvány az pazar. Sok szoborról nekem az a kék templom jut eszembe, amit ott Észak-Tájföldön láttunk.
Itt pedig egy kutya szépen húzza a lóbört. Szia! Jó itt feküdni, igaz? Hogy ahhoz képest, hogy 2004-ben készült el, azért úgy vannak rajta kopásnyomok. Nyilván ez a sós levegő is még így pluszba hozzátesz. Teljesen ingyen ide fel lehet jönni. Mi az alsó motoros parkolóba parkoltunk le, ott a parkolásért sem kellett fizetni. Nem minthogyha a parkolási díj megterhelő lenne, mert amíg elszaladtunk a repülőtérre a sapkáért, kb. Ott voltunk 1 órát, 2000 dongot fizettünk, ami 7 cent. Try to hide the pain. We ride through the chaos, we run from the noise. On the soul motorbike, I only hear your voice. The road can be rough, and the nights can be. Oda nézzetek, nagyon szép ez az út, amin most jövünk. A Lady Buddhától kikanyarodtunk, és eljöttünk balra. Elvileg itt élnek ezek a különleges majmok, és nagyon sok helyen ki vannak táblázva, de még egyelőre egyet sem láttunk. És vannak ilyen kiülős helyek is, ahol sütögetnek, és ki vannak téve székek, asztalok, és ezt a csodás panorámát, ami itt van, ezt lehet itt nézni. Itt is van egy tábla a majmokról. Megyünk tovább, ameddig lehet, aztán hát ha látunk, mert itt belül a dzsungel van. 1300-at írtak, hogy 1300-as a populációjuk nekik. Amit képet láttunk róluk, azon tényleg nagyon szép kis pofázmányuk van. És az utakat nézzétek, hogy viszonylag rendben vannak. Nem kell a kátyukat kerülgetni, úgyhogy ez sokat segít. Föliratkoztál már a csatornára, majom? Lájkold a videót. Így. Basszus! Micsoda? Sétasz. Hát nem unalmas, az nézzed. Valamit mondott neked, azt mondja, hogy már föliratkoztam. Oké. Ja, jó, oké. Akkor megyünk. Hello! És milyen Itt is van. prohibited? Itt is van egy sorompó. Ha? Miért nem Oda lehet van írva, hogy menni? automatic scooters ki vannak tiltva. De miért? Nem tudom. Lehet, hogy olyan meredek, hogy itt van, hogy lehet körbe menni ezen a kis kinyúláson. De ezt ki félszigeten. ellenőrzi? Nem tudom. Na, akkor menjünk. Mert idáig el lehet jönni, idáig más is eljött. És ott a majom, nézd, ott a majom. Az a szép. Ja nem, az kutya. Istenem! Itt megkérdeztük a bódéba az embert. Azt mondta, fel lehet menni, de le van zárva az út. Megnézzük azért. Vannak majmok az úton. Lehet, hogy ez a szép arcú majom? Hát ez Itt nagy áll- majom, itt ez áll nagy az majom. úton. Végül is csak megérte. Na az úton nem az a majom volt, de rejtőzködve a fák között végül megmutatta magát. Íme a világ legszebb majma, a tarka karcsú majom. As long as we're traveling, we are never alone. Life gets heavy, but we break the rules with the dust of the road on the bottom of our. Ez itt pedig már a műkebbi is, nagyon megváltozott itt a hangulat körülöttünk. Nagyon kedvelik amúgy ezt a helyet a turisták, meg a helyiek is. Körülbelül 30 kilométeres az egész partszakasz. Régen ide jártak az amerikai katonák úszkálni, meg fürdőzni, meg bulizni. És akkor China Beach volt a beceneve valamiért, mert itt lehet, hogy mindent megkaptak akkoriban. Nagyon sokan kijöttek most ide, eléggé hullámzik a tenger, tele van bárokkal, meg ilyen éttermekkel, ez a strandrész. Szóval ezért mondtam a legelején, hogy olyan, mint nekünk a Balaton. És talán, hogyha
lehet azt mondani, akkor még olcsóbb is szerintem. Hogyha jó repülőjegyet találsz, akkor bőven olcsóbban ki tudod hozni az itt töltött nyaralásodat, mint hogyha elmennél a Balatonra egy hétre. Hiszen annyira olcsó minden, hogyha olyan helyekre mész. Nagyon olcsó lehet enni, inni, szállást találni. Ha egy picit messzebb mész, akkor már éjszakánként 25 euróért meg tudsz szállni. Úgyhogy szerintem az tök jó. És hogyha körbenézünk, akkor sokkal több most az európai meg amerikai turista, mert a helyiek azok napfelkeltekor, meg naplementekor szeretnek ide kijönni, mert én arra tippelek, hogy azért, mert akkor sokkal kevesebben vannak. Tehát inkább a délutáni órákban gyűlnek össze ennyien, mint amennyi embert most láttok. Nagyon sokan szeretik ezt a részt, hiszen több látnivaló van úgymond egy helyen, egymáshoz közel, ilyen 3 órás távolságon belül, és erre a partszakaszra rengeteg hotel épült, luxusszálloda, meg resortok, sokszor egy picit drágábbak is. Azt vettük észre. Ahol mi voltunk, az hiába volt 5 csillagos, meg teljes ellátás, akkor sem volt olyan drága, mint mondjuk itt ehhez a partszakaszhoz közel. Úgyhogy érdemes ezt is azért megnézni. Hát nyilván ez a központ, tehát hogy felkapott, frekventált helyen van, ott mindig drágábbak az árak. Nincs is ezzel semmi baj. Én azt mondom, hogy aki nem akar mondjuk ennyit kifizetni, annak meg nyugalmat szeret, nem ezt a nyüzsgést, az picit elmehet messzebbre. Hát ott is ugyanúgy tud enni, inni, robogót bérelni, mint mondjuk itt. Nyilván itt több lehetőség van, de valamit valamiért. És ha már ennyiszer szóba került a szállásunk, végre bemutatom nektek közelebbről is. Szóval ez itt a Renaissance Danang Hoi An Resort, ami egészen közel fekszik Hoi An óvárosához. Kettőnknek egy teljes napra mindössze 46 euróba került, reggelivel együtt. Ez valami elképesztően jó ár érte, pláne ha meglátjátok a svéd asztalt. A reggeli bőséges volt, a személyzet pedig végtelenül kedves és figyelmes. Szóval tiszta szívből csak ajánlani tudom nektek. És egy jó tanács, ha Vietnámba készülsz nyaralni, egyáltalán ne félj attól, hogy drága lesz. A titok nyitja mindössze annyi, hogy időben meg kell venni a repülőjegyet, a többit pedig egyszerűen ki kell próbálni. Én biztosra merem mondani, ha összevetünk 2 hét balatoni nyaralást, 2 hét vietnámi utazással, itt garantáltan jobban fogtok járni. Nem csak a leírhatatlan élmények terén, de a végén még az ár-érték arányában is. Itt a kikötő, meg a haditengerészet hajói ott hátul. Balra is kikötő. Itt a híd előtt van egy út balra, és oda egészen bementünk, mert megpróbáltunk felmenni a hegyre, a kilátópontra, de hát ott minden le van zárva, mert a haditengerészetnek vannak ott különböző főhadiszállásai, hátul vannak a hajóik is egyébként, de hogyha a másik oldalra elnézzünk, akkor rengeteg halászhajót lehet látni. Most pedig átmegyünk ezen a hosszú hídon. Danangnak amúgy több hídja van, közülük talán a leghíresebb a Sárkányhíd, amelyik pénteken, szombaton és vasárnap 9 órakor még tüzet is okáz. Szóval azt is meg lehet nézni. És ide is értünk most estére a Lampionok városába, azaz Hoi Anba, ami a világörökség része 99 óta, hiszen a belváros és az épületek 200-300 évre repítenek minket vissza, hiszen ugyanúgy néznek ki, mint 200-300 éve. Nagyon fontos kikötővárosban vagyunk most jelenleg, hiszen a 15.-18. században ez egy roppant fontos kikötőváros volt. Ide jöttek a kínaiak, a japánok, a hollandok, a portugálok, szóval nem csak ázsiai hajók kötöttek itt ki, és kereskedni próbáltak, illetve kereskedtek, hozták, vitték az árut, hanem az európai hajók is, és ezért a város, illetve az épületek egy ilyen keveréket alkotnak, és egy ilyen ázsiai, illetve európai beütése is van ennek a városnak. Havonta egyszer szokott lenni Lampionos fesztivál, és olyankor leszokták kapcsolni még az utcán a lámpákat is, és már ide is értünk a kis folyós részhez, ahol lampionokkal vannak megvilágítva ezek a kis hajók, és úgy úsznak a vízen, illetve viszik az embereket. Több száz ilyen hajó szokott itt szépen
körbe-körbe menni, illetve fel-le, és annyira jó hangulata van így a városnak ezekkel a sok lampionokkal, ahova mi is megérkeztünk tegnap este szálloda, ott is nagyon sok helyen ilyen lampionokkal van kidíszítve az előtér, a lobby, belül, ahogy a reggeliző helyre is megyünk, szóval nagyon jól néz ki. Úgyhogy most itt fogunk menni egy kört, és akkor megmutatjuk nektek, hogy hogy is néz ki. Elkezdtünk sétálni, és elerett az eső nagyon durván. Mercikének itt volt a Mercinek itt volt az esőkabátja, én meg okosan a motorba hagytam. A bukós zsakok is kint lógnak a motor oldalán, szóval várjuk a meglepetést. És ezek az emberek rögtön jönnek és árulják a poncsót meg az esernyőket. Én nem tudom, hogy honnan szedte rögtön elő. Nézd meg őket. Rajtuk látni, hogy ők kínai turisták. Fel vannak szerelkezve mindannyian. Nagyon aranyos a villogója, igen. Jelenleg a Tubo River mellett sétálunk, és ez is nagyon híres itt Hoi Anban, hiszen itt kötöttek ki régen a kereskedőhajók. A másik oldalon majd, ahol fogunk sétálni, ott fogjátok látni, hogy mennyi sárga falú ház található itt. Ez azért van, mert a gazdagságnak a jelképe a sárga szín itt Vietnámban, szóval ezért is festették régen sárgára a házaikat az emberek. Van egy híres híd még itt, ez a Japán híd, a 16. században japán kereskedők építették. Érdekesség, hogy az egyik oldalán kutyaszobor van, a másikon pedig majom. Rengeteg bár, étterem található mindkét partjának a folyónak, illetve különböző szuvenírüzletek. Az embert innen az utcáról is próbálják meg becsalogatni. Fantasztikus jó hangulat van itt ebben a városban a lampionoktól, illetve ezekből a neonfényekkel megvilágított bárokból. Elkezdett esni az eső, és akkor mindenki ilyen menedéket keresett magának a tető alatt, meg bárhol tényleg. Olyan volt, mintha nem lenne itt szinte senki az utcákon. De amint most elállt az eső, újra élet van, mindenki megy az útjára. Megmutattuk nektek a felvételeket akkor, mikor beálltunk, hogy alig voltak. Most meg újra életre kelt a város. That's Virginia, mountains, mama. Take me home. We are singing right now. Take me home. Nekem olyan ez, mint Shanghaiban, mikor voltunk abban a városrészben. Emlékszem, mikor a lampionos kiállítás volt? Igen, de igen. engem arra emlékeztet. Igen. Szépen ki van világítva, meg minden. Közben itt megy van a happy lábmasszírozás. finish. Nem, ez csak lábmasszírozás kicsim. Okay. És este ilyen 10 óra körül szoktunk visszaérni a szállásra. Gyorsan alszunk sokat, és utána kezdődik minden előről. Hogy nektek még több videót tudjunk készíteni, illetve mi is még többet lássunk, ha már itt vagyunk. Átmegyünk ezen a gyalogos hídon a másik oldalra. Ott nagyon sok gyertyát látok a vizen. Ezeket a kis gyertyákat a vizen, amik úsznak, ezt előszeretettel itt Hoi Anban ráteszik a vízre, vízi lampionnak hívják amúgy őket. Az a spirituális jelentés ezeknek a vízi lampionoknak, ahol a fény jelképezi a reményt, a jó szerencsét, amit ugye kívánni szoktak ezek az emberek, illetve azok, akik ezt ráteszik, és azt jelképezi, hogy a vízre teszik, hogy a problémák elúsznak. Vannak itt ilyen erőszakos árusok, akik minden áron a saját portékájukat el akarják adni, persze megértjük, viszont ott a másik oldalon láttam, ahol egy öreg néni így a híd főjénél árulta ezeket a vízilampionokat, veszünk tőle egyet, és akkor mi is kívánunk valamit ezzel a vízilampionnal. Akkor most rátesszük, kívánjunk valamit. Mit kívánunk? Hát, Boldogságot, szeretetet. igen. És hogy ne elússzanak a problémáink. Over there under the sky, I see a bird flying. How I wish I could send a letter to my sweet rose. I wish I could send a letter to my sweet rose. Fly, bird, if you can take this letter with you.
És most, hogy ráengedtük a kis vízi lampionunkat a folyóra, és szimbolikusan elúsztak a problémáink, remélhetőleg a kívánságaink pedig teljesülni fognak. Irányba vettük a Japán hidat, megpróbáljuk azt is akkor nektek megmutatni. És itt is láthatjátok ezeket a sárga házakat, ezekkel a lampionokkal kidíszítve, gyönyörűek. Ide este kell eljönni, tehát ezért is hagytuk estére ezt a programot, az itteni sétát, mert ez este szép. Na, szóval, és ide is értünk a Japán hídhoz, és akkor meg tudjuk nektek mutatni, hogy hogy néz ki. Lifted me up for all the sea. You gave me trust, you made me strong. You gave me faith to sing this song. I'm everything I am because you care for me. You gave me strength and made me run. You touched my heart beneath the sun. I lost my way, you gave it back. You stood by me and had my back. You said no goal was out of reach. You stood by me, I found my speech. I stood so proud I had it all. You were there to carry. Fantasztikusan néznek ki itt a Japán híd túloldalán is az épületek, ezek tényleg nagyon régiek. A legtöbb fából van, a homlokzata, illetve így az erkélye. Sárga falak veszik körül. És tényleg most érzem azt, hogy visszarepültünk több száz évet. Mert ezek a házak, ezek tényleg nagyon régiek, és nagyon tetszenek. Legtöbbnek alul bolt van, ugye ezt megszokhattuk már, viszont itt is lehet látni azt, hogy ebből a régi fából készült homlokzatból van megcsinálva, vagy fából készült homlokzata van mindegyiknek. Ezt is nézzétek meg, de hát az összeset egyesével lehetne mutogatni ezeket az épületeket. Igen. Mert mindegyiknek megvan a saját maga különlegessége. Elég közel vagyunk amúgy ehhez a városhoz, talán 20 perc, vagy még annyi se. Ugye a Merci úgy érti a közelebbit, hogy a repülőtérhez közelebb, mert ez a repülőtértől egy jó 50 perces autóútra van. De minket ez nem érdekel, ez is gyönyörű ez a ház. Most amúgy megint az van, hogy ez az eső nem hogy elvett az élményből, hanem hozzátett. Most az, hogy ott álltunk egy nem is tudom hány percet a tető alatt, az egy dolog. De sokkal szebbek a fények, meg visszatükröződnek a színek a földön, úgyhogy nekem ez így nagyon tetszik. Itt vannak ilyen faragványok. Ez így van. De jól néznek ki ezek a lampionok is. Nézd, ez az étterem is jól meg van csinálva. Csak üres. Srácok, akkor ennyi volt Da Nang és a környéke. Reméljük, hogy tetszett, és ti is élveztétek a velünk való kalandozásokat itt, hogy felfedeztük ezt a régiót is. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el kommentet írni lent a komment szekcióba, és hogyha szeretnétek minket támogatni, akkor nyomjatok egy feliratkozást is ránk, hogy értesüljetek a következő kalandozásainkról. Sziasztok! Ciao, ciao!